gently falling. Nagyon meglepő, hogy a VFTS kapcsán engem láttok, hiszen eddig azért csak a háttérben voltam. Nagyon objektív oka van, hogy miért vagyok itt, ugyanis mind nagy megmondó főnökünk Bútor Róbert, mind bármikor tud alvós hajat mutató Vida János is nyaral, úgyhogy én kaptam meg azt a reszortot, hogy egy újabb funkciót meg tudjak mutatni nektek. Most a fényezőben vagyunk. Itt van mellettem Alberti Szabi, akik majd fújják ezt az autót, és ő ennek az egésznek a főnöke. Mindjárt meg fogom kérdezni, csak egy picit hadd magyarázzam el, hogy egyszerre készül a motor, az már majdnem kész van, közben a kaszni nagyjából elkészült és ide jutott a fényezőhöz. Aki azt várta, hogy 3-6 hónap alatt ebből versenyautó lesz, az vegyen magának. Ez nem így működik. Tehát ez egy borzalmasan hosszú folyamat ahhoz, hogy olyan minőségű legyen, amilyet mi szeretnénk, illetve amilyet Robi szeretne, mert ezek az emberek, akik ebben a projektben dolgoznak, ezek nem adnak ki sem félmunkát, sem szart a kezükből. Tehát azért jöttünk el Alberti Szabiékhoz, mert kész van a kaszni, Várda Laci elképesztően sokat dolgozott vele. Szabi, egy, köszönjük, hogy idehozhattuk, 2, meséld el, hogy megkaptatok egy ilyen fémtiszta kasznit. Mi munka van még azzal, hogy ebből olyan mattfekete kocsi legyen, amellyel Bútor Róbert majd nagy mellénnyel kimer menni a talajra? Először is mi köszönjük a megtiszteltetést, hogy segíthetünk ebbe a projektbe. Jelenleg 178 óránál járunk az autónak az elkészítésével. 178 óra, de még nem látjuk, hogy fényezés lenne. Még igazából semmi nincsen, csak egy alapozó réteg van rajta, míg az alját igazából csak lepucoltuk, a belsével vagyunk kész, és a külsével teljesen. Durván még szintén egy 100 óra van benne, mire bejut a kabinba, és onnantól fogva még egy 50 óra, mire fény lesz rajta. Ugye a Robi úgy kérte tőlünk, hogy 2 színe lesz az autónak, lesz egy mattfekete és lesz egy ezüstmetál belsővel, meg egy alsó fényezéssel, míg a mattfekete is több rétegbe lesz fújva, mire nem is egy egyedi mattfeketét kért, hanem egy speciális mattfeketét kért, amit külön kell lakkozni, több réteget kell rávinni, mire az autó elnyeri az eredeti színét. Nagyon sokat foglalkoztunk egyébként Amerikában a fényezéssel, és képzeld el, megtudtuk, hogy a latinos srácok, a mexikóiak azért tudnak olyan gyönyörűeket fényezni, mert egy 6 hónapra kínhagyják így a kasznit. 6 hónapig kint van a napon? Igen, hogy a vegyi anyagok elpárolognak. 6 hónapig? Igen, ennek idő kell. Egyébként, hogyha ide klikkeltek, akkor a speedzónadást visszanézhetitek, mert nagyon menőket mondtak. Nyilván nekünk erre nincs időnk. 2 hetünk lesz erre. 2 hetünk lesz rá, amíg ott hagyjuk. Meséld el, hogy működik a fényezés, hát hogy egy picit magyarázzuk el a nézőknek, mert én is csak részben értem. Megkaptuk az autót, ugye kaptunk egy gyönyörűen elvégzett karosszéria munkát, és kaptunk egy nagyon jó alapot. Nagyon szép volt az autó, maga az eredeti karosszéria is lehet látni, hogy végig garázsba álltott az elmúlt 20 évet vagy 25 évet, és kaptunk egy nagyon szép lakatos munkát, amiből nekünk mindenfajta olyan egyéb réteget még le kell szednünk ahhoz, hogy bármilyen munkafolyamat meglegyen, amit csiszolással tudunk elkezdeni rajta. Ez durván 4 embernek egy olyan 3 napos munka volt, mire a belsét és a külső karosszériát le tudták pucolni. Ez csak egy első tisztítási folyamat. Tisztítási folyamat után azokat az egyenletlenségeket, amik vannak az autón, azokat töltőlapozóval, úgynevezett gittel a fiúk kijavítják, és akkor mindig a külsével kezdik. Egy olyan kollégám fényez, aki a Bene István, aki igazából a Suzuki Sportnak fújta az autóit a 2000-es évek közepén, mert sokat dolgozott a Robival. Ő vezeti teljes egészében a fényezést, és ő neki mindig úgy szoktuk végezni az autókat, hogy először a takarítás után megcsinálják a külsejét, és pont, hogy amíg elkészül a többi folyamat, addig hagyjuk, ugye a külsejét látja az ember a legtöbbször, ugye az adja meg az autónak a formáját, színét, mindenét, és utána, hogy amíg a külsejére rákerül mindenfajta olyan réteg, a gittelés, a töltőlapozás, ami a fémet összeköti a festékkel maga, utána hagyjuk állni, nincs 6 hónapunk sajnos, de igazából egy 2 hét lesz, amire kiszáradnak az anyagok, összeesik a réteg, és az összeesett réteget már sokkal jobban le tudják egy homológ feletre csiszolni, és mondjuk azok a krétásadások vagy beesések, azok nem fognak látszódni az autón. Amíg, hogyha nagyon gyorsan végezzük a folyamatot, akkor idővel sajnos a napsütéstől, a melegtől sajnos előjönnek idővel. Elkészül a külseje, utána azt hagyjuk állni, összepróbálják az elemeket, ajtókat, géptetőt, sárvédőt, szélesítéseket, mindent, hogy minden ér szépen fusson az autón. Ez külön kérése volt a mentorunknak, ugye, hogy ez nem egy olyan egyszerű folyamat, és még mielőtt színkerül az autóra, meg kellett várnunk, és jóvá kell hagyni a munkánkat. Elkészül a külseje, és utána, amit most is látjátok ebben a pillanatban, csinálják a motorteret, az alját és a belsejét. Most az alja az fémtiszta, a mai nap folyamán ki lesznek tömítőzve, az azt jelenti, hogy mindenfajta olyan lemez összeillesztést, mint például itt is lehet látni, amik itt az autó aljában vannak, ahol
az egyéb erősítések és az egyéb illesztések megvannak, azok ilyen tömítőanyaggal ki lesznek kenve, hogy semmi rozsdásodás ne jöjjön ki alóla, és a kos sem menjen be alá. Ha ez megtörténik, akkor most egy olyan, hát úgy mondom speciális, de igazából ez most tényleg az időnek köszönhetően egy olyan alkalmazást fogunk kezdeni, hogy a mai nap folyamán a fémtiszta lemeztől egészen eljutunk a színig. Olyan anyagokat fogunk használni, amikkel meg lehet csinálni a mai nap folyamán azt, hogy több rétegbe, de teljesen a színig, illetve a lakkozásig el tudunk jutni. Fog kapni az autó először egy ilyen tapadás közvetítőt, utána kap egy töltőlapozót, ami magyarán a kisebb karcokat, rétegeket eltünteti, fog rájönni egy szín, legalább 3 rétegbe, és fog jönni rá egy lak 3 rétegbe. És akkor megvonjuk az aljával, utána kitoljuk az autót, legalább egy hétig most hagyjuk pihenni, megérkezik Robi, és elmondja, hogy mi az, ami neki nem tetszik, vagy mi az, ami változtatni kell. Remélem, hogy nem lesz ilyen. Bízunk abban, hogy tetszeni fog neki minden. Utána lesz a külseje. Az megint egy elég speciális dolog lesz, mert fújtunk már ilyen mat feketét, de azt nagyon nehéz úgy fújni, hogy tökéletes legyen. Valószínű, hogy először ki fogjuk fújni a falcokat, azokat a részeket, amik nem látszanak. Utána föl lesznek rakva a karosszériaelemek, és egybe lesz fújva az egész autó, hogy ne legyen rajta színeltérés, mert igazából a fényezőnek a kezébe is lehet színeltérés, még a mat feketénél is. Nem mindegy a fújási távolság, a fújási sebesség, ezért ha külön fényezzük az elemeket, akkor előfordulhat az, hogy az két szín eltér a elemek között. Tehát egy sárvédő egy ajtótól mondjuk, igen. És ha megvan a külseje, akkor utána kezdődik egy kiragasztás, mindent ki kell ragasztani, értelemszerűen majd a külső fényezés előtt az alját teljesen újra ki kell ragasztanunk, magyarán többszöri ragasztást végzünk el, szerintem ilyenkor elhasználunk legalább egy ilyen 2 kilométernyi ragasztószalagot. Ezek a jó adatok, ezeket szeretem mondani. Igen, a papírból legalább elmegy szerintem, abból is elmegy szerintem egy ilyen 200-300 méter, mire ki van ragaszgatva minden. És akkor megtörtént ez az egész folyamat, akkor elkezdik a belsőleg a fényezése. Ez már mind a kabinban történik. Azt tudom, hogy nagyjából a versenyautókból most már szerintem 3. éve csinálunk versenyautót, vagy 4. éve. Általában maga a fújási időtartamok, azok napok. Ez egy külseje, az egy teljes munkanapot igényel 2 embernek. Egy ember benne a kabinban fényezi, a másik segíti a munkáját, a slagnál beleérjen, nézik azt, hogyha bármilyen esetleg valahogy egy zsírfolt van, és a fényezés nem tökéletes, akkor visszajavítják, és a belseje az szintén 2 nap. És amikor fújtok egy külsőt vagy egy belsőt, utána még a kamerában pihen, vagy kell pihentetni? Ez az autó, ez igazából nem is versenyautóval készül, hanem veterán autónak készül. Szóval olyan szintű... Ezt biztos szeretné hallani Robert, nem? A 200 lovas motorjával. Olyan szintű munka van belefetsző, és olyan szintű anyagmennyiség van rajta, hogy azért hagyjuk pihentetni, mert ha hirtelen kapni egy nagyobb hőt, akkor megint előfordulhat az, ami az évek során ugye, hogy nem vártuk ki az anyagoknak a kiszállását, megint összeesett az anyag, és ott folt keletkezhet a fényezésen. Ezért úgy szoktuk csinálni, hogy általában estére szokott végezni a Pisti. Ez azt jelenti, hogy mondjuk ilyen, hát így érezd a mértéket, hogy nem 8 órában fér be, hanem mondjuk 15 órában fér be, hogy reggel 6-tól mondjuk este olyan 22 óra környékén jönk a kabinból, és akkor azt lehet mondani, hogy kész a belseje, és még azt is úgy csináljuk, hogy rétegek között kéri a Pisti, hogy menjünk be, hogyha bárhol látunk olyan, ahol nem terül ki tökéletes a fényezés, vagy a csőnek az aljánál látjuk azt, hogy nem tökéletes, akkor ő még ott rájavít, és egész addig, amíg az anyagok összebírnak kötni, ő addig végzi a munkát, hogy tökéletes legyen a fényezés. Egy nagyon fontos kérdés, ugye Robi grammokért dolgozik, mikor építjük az autót, és 4 keréken digitmérleggel akar grammozni. Amikor ti feltesztek hibákra gittet, vagy valamit, az milyen súly? Egyáltalán mit érzel, hogy erre a kasznira kell sokat föltenni, vagy jó a kaszni? Nem megyünk azzal nagyon a súlynak ellenében? A karosszéria tökéletes volt. Szóval maga, amit egy zsiguriból ki lehet hozni, és amilyen az alap volt, az tökéletes. Biztos, hogy lesz rajta anyag. Azokat tudom elmondani, amik a pisztolyba bele vannak töltve mennyiségek nagyjából. Gitből nem sok van az autón, mert tényleg csak azokat a részeket tüntetjük el, ahol nagyon nagy egyenlőtlenségek vannak, vagy nagyon nagy hibák vannak, azokat sem eltüntetjük a versenyautónál, belsőnél és az aljánál, hanem igazából így korrigáljuk, vagy így egybehozzuk, elcsaljuk igazából. Ezért azt tudom mondani, hogy maga anyagában jön, nem lesz rajta sok anyag, de nagyon sok lesz ráfújva. De a ráfújási mennyiségből ugye nagyon sok elmegy a levegőbe, ezért azt gondoljuk, hogy a Robi elégedett lesz az autó súlyával,
nem nagyon fog növekedni, szerintem egy ilyen 8-10 kilóval fog növekedni az autó, mire minden anyag rajta lesz. Pont ez lett volna a kérdésem, hogy tudjátok-e azt, hogy nagyságrendileg mennyi a fényezésnek a súlya? 40 kiló környéke indul el, 40-ből lesz 10 kiló. Tehát durván a 25%-a, 30%-a marad rajta az autón, a többi az elmegy a szűrőberendezésen keresztül a levegőben. Amikor grammokért harcolunk egy üléssel, hogy karbonülés, és tényleg, akkor tök jó megtudni azt, hogy egyébként 8-10 kiló az a fényezés mennyiség, ami az autón van. Szabi, nagyon szépen köszönöm, nekem nagyon kielégítő volt, és akkor legközelebb akkor találkozunk, amikor már komolyabban látunk és visszük el, akkor szeretném még megnézni, és akkor elmondjátok, hogy sikerült. Akkor folytatjuk, remélem, hogy akkor már Roberttel és Jánossal együtt, addig pedig Szabi, köszönjük szépen. Jó munkát, sziasztok! Sziasztok! Ismét egy nagy lépcsőfokhoz értünk a VFTS történetben. Ugye egyszer már eljöttünk Alberti Szabolcshoz, aki elvállalta, hogy ezt a gyönyörű autót le fogja nekünk fújni, és hát végre van színe, és végre láthatjuk, hogy pontosan mi ez a mat fekete. Én úgy tudom, hogy a Robi még azzal is variált, hogy ez nem is csak egy sima mat fekete, hanem még volt ebből is egy kis változás. Sziasztok! Igen, a Robi azt kérte tőlünk, hogy amit a piacon lehet kapni, mat feketét, abban is a legjobb minőséget használjuk, és az a PPG terméknek találtuk meg a festékét, ami kimondott egy ilyen költségrobbanás volt nekünk, de hát a végeredmény az magáért beszél. Azt látom, hogy belül ugye nem csak simán ezüst, hanem ez ilyen tükröződik is. Ez nagyon nagy munka, hogy ezt így elérjétek, meg ez igaz, egy pepecselősnek tűnik. 460 óránál járunk most. Ez a pepecselősnek a pepecselősének a pepecselős verziója. Szerintem olyan a belsejébe és az aljába, én azt gondolom, olyan 5 réteg lak van rajta, és még egyes helyeken még a fényezés után rá lehet javítva, hogy tényleg ez a tükörhatást tudjuk átadni a Robinak, amit ő szeretett volna tőlünk. Gyakorlatilag akkor egy autókiállításra gyártottunk egy ilyen nagyon... Virágkiállítást, azt mondanám, hogy nem is egy egyszerű autókiállítás, hanem virágkiállítás. Tehát ezzel nem megyünk inkább versenypályán? Fájni fog a fiúknak, amikor azt fogják venni, hogy itt görbül, ott görbül, még azért a Robi azt gondolom, nagyon vigyáz rá, de igen, ez olyan lenne, hogy el kéne tenni a vitrínbe, és akkor ott kéne tárolni ezt az autót. Egy egyszerű átlagembernek magyaráz már el, hogy egy versenyautót mennyivel bonyolultabb fényezni, mint egy sima utcai autót? Teljesen máshogy néz ki egy versenyautónak a fényezés, ugye? Mások is az alapok, máshol is indul az egész, míg egy átlagember soha nem szokta kérni a belsejének a fényezését, vagy csak olyan nagy sérülés esetén szoktunk rájavítani a belsejére, hogy igazából a kárpitelemek alatt meglegyen a korróziógátlás, meg hogy gyári hatásnak tűnjön. Ez teljesen máshonnan indul. Ez onnan indul, hogy ugye egy nyers alapot kaptunk, ami az előző részben látható volt, és a nyers alaptól építjük fel rétegenként azt, mire egy ilyen minőség lesz. Azt tudom mondani, hogy egy teli autónak a óraszáma, hogyha egy teljes külső fényezést várunk egy utcai autón, szerintem egy ilyen 100 órából megáll. Ez szemben a 450 órából nincs kész. Mi azt számoltuk, hogy számomra is ez egy új információ, eddig nem ittuk a versenyautónak az óraszámát, ami számomra elég gazdaságtalan volt. Most azt gondolom, hogy teljesen másképp nézek egy versenyautóra. Eddig nagyon szerettem őket, most nem szeretem őket annyira, mert rengeteg munkaórát felszívott itt a műhelyben. Ugye ez van 500 óra környékén fogunk megállni, és még nincsen nálunk géptető, és még ugye a szélesítéseket, azokat még szinte neki se álltunk, épp csak az előkészítési folyamat megvan. Nekünk az volt a fontos, hogy maga a bódé meglegyen, újra visszakerüljön a Robi műhelybe, és elkezdődjön az összerakása, majd szerintem még egy jó 2 hét, mire most már vállalunk másfél munkákat is, mire az minden elkészül, és mire mindent át tudunk adni. Én azt gondolom, hogy ebbe az autóban minden benne lesz, technikailag, szerkezetileg, ami egy VFTS-ből benne lehet. De hogyha egy VFTS-nek nem szép a külleme, nem olyan a belsők, amikor kinyitják az ajtót, és azt mondják, hogy úristen, ennek olyannak kell lenni, az azt gondolom, hogy maga a fény adja meg azt a fajta formát az autónak, hogy ez a legmagasabb szintet érje el, a high-tech minőséget érje el. Mennyivel nagyobb szívás az, hogy nem sima fehér? Mert ugye legtöbbször azt látjuk, hogy egy gyári fényezett ilyen motorsportból kijött autó, hogy fehér belsőkkel, fehér külső. Hát ez annyira szívesen a fiúk fel akarnak mondani. Mat feketét nem nagyon szoktunk fújni versenyautóra. Én azt gondolom, hogy nem is nagyon való versenyautóra a mat fekete, de Robinak ezt nagyon szereti. Azért, mert a mat feketénél igazából semmi nem bejavítható. Magyarán egy ágkarcolás vagy bármi nem visszajavítható, mert ugye minden csak polírozással lehet eltüntetni, vagy csiszolással. Itt ezt pedig a matságot nem bírjuk visszapolírozni, ezért sokkal nehezebb. Fújni is nehezebb, mert talán azt hiszem a festékpiacon talán 2-3 festékforgalmazó foglalkozik jó minőségű matfeketével.
Igazából, ha megemlíthetem, nekünk a Kárkorról volt az, aki Gaspari Lajos révén, aki segítette ebbe, ő is szívügyének érezte ezt a projektet, és tényleg úgy válogattuk össze az anyagokat, hogy mindenből a legeslegjobbat kaptuk a Kárkoroltól. Ezért azt gondolom, hogy fújás szempontjából annyival nehezebb, hogy egy matréteget kell felfújni, amikor rákerül a festék, utána még maga a feketét lehet bejavítani, hogyha van valami visszamaródás, vagy valami hibát találnak a fényezés közben, a fújás közben, de maga a lak az igazából csak egy óra után mutatja meg, hogy milyen lesz. Szinte egy ilyen tejszínű anyagot fújunk rá az autóra, és amikor kiszárad, mikor az oldalszer kipárolog belőle, utána adja meg az eredeti fényét az autónak. Addig, hogyha bármilyen probléma van, nem tudunk visszajavítani, újra kell kezdeni az egészet. Tehát ha majd összetöröm véletlen majd a tesztelés során, ne jöjjünk a környéketekre. Zárva leszünk. Határozatom, hogy zárva leszünk, és el is költözünk. Nem leszünk itt. Éves szinten egy 3-4 versenyt szoktunk csinálni, legigazából barátoknak, vagy csapattársaknak, vagy ismerősöknek. Ennél a számnál meg is szeretnénk maradni. Ez most a 3. Van még megérve egy autó, amit még meg kell csinálnunk a barátomnak, és hogyha az elkészül, akkor erre az évre azt kérték a fiúk, hogy ha velük szeretném tovább folytatni a munkát, és a közös jövőt, akkor ezeket ne vállaljuk. Pont az a folyamat, amit nem lát egy néző, hogy van itt egy fordítón egy versenyautó, föl van állítva élére, és 3 ember egy héten keresztül benne simogatja az autót. Az olyan fajta idő és energiát emész fel az emberbe is, hogy mindenre úgy jönnek be, hogy újra be kell mászni a rugakba. Semmilyen látszata nincs a munkának, mert mindaddig, amíg így nem látod az autót, mint hogy most látják a nézők, addig egy ilyen undormány az egész. Szóval tényleg olyan dolog, látom az arcokon, hogy gyerekek, még hány nap van rajta? Még a belseje 2. És görnyed benne, ilyen súbetűbe benne csiszolgat, azt látom, hogy a 3. kesztyűt veszi fel, de már a körmével kapargatja, hogy jó legyen. És hát ugye amikor készen lett a belseje, meg az aljat, akkor megérkezett Robi mesterünk, és még jöttek ott belül látod, ott a falcnál még ott nem olyan, ott látod, ott se olyan. És akkor Robi, akkor hogy legyen? Ez szép legyen. Jó, és akkor láttam a Pisték arcán, hogy újra. Akkor egy bizonyos részeket, például amikor a fordítón volt fönn az autó, ugye itt volt megtámasztva a fordítónál, ezeket a részeket nem tudtuk sem az ezüstre kifújni, sem a feketére, ezért ezeket külön kellett rajta fújkálgatni mindent, és utána ugye azokat a részeket pedig össze kellett polírozni rajta, hogy megint egybetűnő hatása legyenek. De a végeredmény meg azt gondolom, hogy az elmúlt 1 hónapnak a feladatásait teljes mértékben visszaadja, mert azért azt látom a fiúkon is, hogy úgy kezelgetik, mint a saját kis újszülöttjüket, vigyáznak rá, nem tolhatjuk ki, jön be egy busz, azt nem, ennek itt kell maradni, amíg nem viszik el. Szóval azt gondolom, hogy a maga végeredményre tényleg ők nagyon büszkék és hát lehettek is, azt gondolom. Fekete lett. Köszönjük szépen, és akkor most már talán a nézők számára is kiderül az, hogy miért nem készül ez olyan hamar. Ugye az átlag néző ahhoz szokott, hogy az amerikai műsorokban 2 hét alatt kész van egy autó, hát most már látjuk, hogy ez összevágva. Összevágva 70 részből. Igen. Tehát hogy mi tényleg valós időben csináljuk ezt az autót, tehát most jelenleg itt tartunk, és akkor megy Robiékhoz összerakásra. Támogatunk az AFészelszer, ingatlan hasznosítás mesterfokon. A VFTS építésben támogatunk az EasyGifts.